világ csak rád vár, Malackó. Ha játszol, vígan pördül velünk a vén földgolyó. Te vagy mindenhol a kedvenc kis disznó. Lackó, a Malackó. Lackó, a Malackó. Ha megéhezik, farkaskoma lesz ribillió. De végül mindig hoppon marad a vén csavargó. És minden jó, hiszen a vége jó. Lackó, a Malackó. Lackó, ő nem Mackó, csak Malackó. Lackó, a Malackó. Jó fickó. A jó, a rossz és a malac. Hello! Biztos te vagy az unokatesóm, Joe? Nagyon nagy öröm, hogy találkoztunk, Malackó. Gyere be hozzánk! Hú, de szép házikó. Ezt aztán alaposan belapátoltad. Szeretem a jó étvágyú malacokat. Asszonyom, ez aztán pazarlakoma. Alig várom már a főfogást. Amit? Nos, biztos vagyok benne, hogy gyorsan össze tudok ütni még valamit, ha nem laktál jól. Ajándékot is hoztam, egy valódi sapka a kedvenc foci csapatom a Vaskos Tarják emblémájával. Köszönöm, Joe. Ez pedig az én kedvenc foci csapatomé, az Egyesült Sonkafalviaké. Remekül hangzik, Malackó, de én az amerikai focit kedvelem. Miért? Nem tudom. Talán azért, mert amerikai. Mint a hamburger, a felhőkarcolók és a cowboyok. Azám! Ez az cowboy, lovagolj! És hogy hívnak téged, idegen? Én vagyok a malac, akinek nincs neve. És mihez lenne kedved, Joe? Én nem tudom, te hogy vagy veled, de nekem még férne a bendőmbe. Épp most fejeztél be 2 egész reggeli. Az lehet, de az amerikai gyomromba bőven férne még. Ennék egy kis fánkot, jó fajtát. Amerikai, ugye? Mindig is szerettem a gyors éttermeket. Tessék, Joe, fánkjuk nincsen, de kaphatsz igazi angol töltött teasüteményt. Hé! Csak egy percet várj, idegen! Tessék? Tudod, én azt mondom neked, hogy ki nem állhatom ezeket a parányi angol sütiket. Fél fogamra sem elegendő. Várjál! Mondja kérem, szintén amerikai? A nevem Ordas Nixon, és én vagyok a 3. jó barát. Én pedig az ifjabbik Csülök Joe vagyok. Nem tudja, hol lehet errefelé rendes amerikai fánkot kapni? Éhezem. Lenne ötletem arra, hogyan tehetnénk rá a kezünket némi jóféle rendes harapnivalóra. Hogyan? Rablóhús nyárson. Ez az! Jé! Hiszem, haza kellene mennünk, Joe. Anya ebéddel vár minket. Fonnyat zöldség pirítóssal, abból én nem kérek, jó barát. Én se. A barátod biztos nem tart velünk? Nem, köszönöm. Nyársra fel, Joe! Szevasz, Joe. Épp időben, Malackó, kész az ebéd. John-t hol hagytad? Találkozott egy másik amerikaival. Most éppen együtt készülnek falatozni. Igen? Egy amerikai? Errefelé? Állandóan mosolyog. És hogy néz ki? Tudod, a szokásos cowboy kalap, meg csizma, ráférne egy borotválkozás, és nagyok a fogai. A fogai! Hogy? Tartsd az ebédet melegen. Elmegyek. Egy malac azt teszi, amit egy malacnak tennie kell. Nem
valami komoly rablóhús, Mr. Nixon? Texasban akkorát sütünk, hogy be se fér az ólba. Ez éppen elég nagy ahhoz a húshoz, amit sütni akarok. Dörzsöld be szépen magad olajjal, jót tesz a bőrödnek. Mi ez? Valami váltás? Egy régi recept alapján készítettem tölteléket. Még a mamám tanított meg rá, Joe. Kérsz? Soha nem enném meg. Még pálma tölteléknek sem használnák ezt a trutyit mifelénk Amerikában. Rendben van, Joe, a vége felé közelgünk. Megtennéd, hogy megnézed, elég melege? Elég melege? Igen, ezt kéne tenned, de siess, nehogy kihűljön ez a forró. Forró? Mifelénk az ilyet nem. Dugd csak bele az orrod, Joe, ahogy az amerikaiak teszik. Te nem vagy amerikai. Oké, angol vagyok, farkas vagyok, és kisvártatva megeszlek. Farkas! Mifelénk a farkasok... Elég legyen már! Maradj itt, kölyök, mindjárt jövök. Hé, ezt nem kellett volna, barátom. Megmagyarázom. Viszlát mindenkinek, nagyon jól éreztem magamat. Malackó, édesapád egy hős! Tudom. Gyere, fiam, menjünk haza.